Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Light és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Zoli, több mint 2 évad után tudtunk még találni szűz témát. Végre. Ha jól számolom, a 46. adásnál járunk, ne kövezzetek meg, a 45-47, és a Digit Podcastban először most foglalkozunk a drónokkal. Nem meglepő módon az agráriumra fogunk fókuszálni, ami a te doktori kutatásaidhoz is remekül kapcsolható. Tulajdonképpen a repülő traktorokat tárgyaljuk, ezt a címet akartam adni, de aztán letettem róla. És akik ezt vállalták, külön köszönet egyébként Horváth Ricsinek, aki segített őket meggyőzni. Mai vendégeink dr. Beleznai Orsolya, növényvédelmi szakértő, és Egner Zsolt, mezőgazdasági üzletágvezető a HRP-től. Szervusztok! Sziasztok! Sziasztok! Köszönjük, hogy itt vagytok. Szeretettel köszöntjük a hallgatókat, nézőket. Szerintem közelítsünk humánusan a témához, én legalábbis nagyon szeretek. 100 éve vagy régen a mezőgazdasággal foglalkozó embereknek a legnagyobb trauma talán a cséplőgép vagy a traktor megjelenése lehetett. Falun nagyjából akkora sokkot jelentett, mint ma a városban az önvezető autó lenne. Minden esetre szerintem kisebb sokkot jelentenek ma a drónok az agráriumban, vagy nem. Erre nagyon kíváncsi lennék, hogy ti mivel találkoztok. Mit mondanak az emberek, amikor először ezekkel az eszközökkel rajtatok keresztül megismerkednek, és mik voltak az első reakciók, amikor értékesíteni is kellett ezeket az eszközöket? Nagyon jó a kérdés, mert ugye mi magunk részéről a világ legnagyobb dróngyártójának, a DJI-nak a képviselete vagyunk. Ezeknek a drónoknak a disztribúciójával foglalkozunk európai szinten. Az első mezőgazdasági drón a DJI részéről 2012-ben jelent meg. Ugye azóta már az internet miatt ezt azonnal mindenki megismert ezeket a drónokat. Így Európában az elterjedés az egy 5-6 éve kezdődött meg. Ugye nekünk az egyik szerepünk, hogy piacot építsünk. Nagyon sok mezőgazdasági kiállításon voltunk kiállítóként is, meg látogatóként is, és nagyon nehéz az üzenetet átadni a jelenlegi gazdálkodóknak, hogy ez a drón már fölveszi a versenyt a földi gépekkel. Tehát, hogyha kijuttatást nézünk, a kijuttatás hektár per órában, mi már fölvesszük, a mai gépek már fölveszik a versenyt ezekkel a gépekkel. Amit lát ugye a gazda, az, hogy neki van egy hidas permetezője, aminek van 200-600 literes tartálya. Ezzel szemben, amikor megjelentek az első drónok, 10 literes tartállyal jöttek ki, most már a 40 liternél tartunk. Tehát, hogyha csak logikusan összehasonlítod a két méretet, első hallásra hihetetlennek tűnik. Tehát, hogy ezeken kellett túljutnunk első körben, ezeket azért roadshow-val, bemutatókkal, demonstrációkkal végeztünk. Tehát nem annyira sok hatás volt, mint inkább egyfajta viccnek gondolták először. Hát nem hittek benne. Igen. Hát, amit általában játék, ugye? Tehát, hogy nekem a kérdések a gazdáktól, meg a szőlészborászoktól azt szoktak jönni, hogy mitől különbözik ez egy traktortól, és miért jobb megvennem nekem egy drónt, mint egy traktort. Főleg, ha van traktor. Tehát, hogyha nincs traktor, akkor is fölmerül kérdés. Tehát ez egy innováció. Azt mondjuk, hogy 5 millió forintot be akarok innoválni valahova, és ebben fönt szeretném tartani. Mi erről a véleményetek? Ti hogy győzitek meg ezeket a típusú kérdés, vagy ilyen típusú kérdéseknél, hogy győzitek meg a gazdákat, hogy figyelj, jó neked a drón, mert ennyi mindenre alkalmas. Tudod cserélni a szórófejet, tudod cserélni a tartályt, tudod cserélni a kamerát, tudsz vele vadlábnyomot nézni, tudsz vele spektrális térképet nézni a kártevőkre. Ezekről mi a véleményetek? Hát igazából maga a piac, ahogy beindult, az a szolgáltatással. Aha. Megjelentek az első drónos szolgáltatók,
mondjuk azt, hogy volt egy starter kit, volt egy pickup, egy generátor, rajta a drón, 3 aksi, egy töltő. És akkor föl lehetett őket hívni, ez a mai napig így működik, ugye, Orsi? Föl lehetett hívni, és akkor a gazdák egy egyszerű kezeléssel, egy deszikálással, ahol azért olyan nagy kárt nem lehet tenni, kipróbálták. Gyakorlatilag nem kellett beruházni, ha jól értem, hanem szolgáltatást vettek. Igen, így van. És ez most is van? Tehát, Ez most is működik, ez most persze. is működik. Aha. Becsléseink szerint körülbelül a mezőgazdasági drónhasználók 50%-a szolgáltató, 50%-a már így saját tulajdonban van. Aha. Az utánpótlás nevelésben ugye én azt látom, meg ugye beszélgettek kollégákkal, egyébként ezeket a drónpilótákat hol képzitek? Vagy hol van az utánpótlás bázis nevelés jelenleg? A HRP-nek ugye ott az e-learning portálja, a CSP partnerek elérik ezeket az e-learninges anyagokat, meg nyilván van egy, ha jól tudom, akkor van TikTok csatorna is a fiataloknak. És hogy ebben magukat a drónpilótákat hol képzitek? Azért szeretném ezt a kérdést így föltenni, mert volt olyan, aki nagyon nyitott lenne a drónozásra, de nem meri vezetni. Tehát, hogy az alapoknál kezdjük a drónozást, amit már korábban említettünk, az a hobbi kategória, az A1, A3 kategória, az elérhető. Mi ad-hoc jelleggel szoktunk a partnereinknek ingyenes képzést tartani, ez lényegében egy ilyen 1-2 napos képzés, utána le lehet azonnal tenni a vizsgát, illetve hogyha a hallgatók megtalálják, azt hiszem az osztrák, meg a luxemburgi légügyi hatóság oldalán ezt végig lehet menni ezen a képzési anyagon egyedül is, és ugyanúgy vizsgát lehet tenni, ez egy európai certifikátot ad ki. Tehát, hogy ez így az első lépés. És a mezőgazdasági drónpilóta képzéshez pedig átadnám Orsinak a szót, mert ő ennek a szakértője. Igen, tehát ezt mi nem tarthatjuk, azt csak NÉBIK által akkreditált képzőintézmények tarthatnak. A növényvédelmi drónpilóta képzést, és ami ezt megelőzi, az hát csak speckatnak szoktuk hívni, de ez a pilóta nélküli légijármű irányító igazolvány, ennek a teljes neve. Ez a neve. Igen, és ezt még megelőzi egy A2 vizsga is. Erre Magyarországon van akkreditált képzőközpont. Melyik egyetemen oktatják? Vagy tehát, hogy tudtok-e csak így... Vagy csak a NÉBIK honlapja. Vagy csak a NÉBIK honlapján tájékozódva jussunk el arra az egyetemre, ahol ezt oktatják. Egyetemeken is oktatják, igen, a Mattén is, szerintem a Győri Egyetemen is, Szegeden is, tehát meg lehet találni, illetve rengeteg képzőintézmény van most már akkreditálva. De jó. Amúgy tartunk gyártói képzéseket is, tehát például, nem is tudom, 1 hónapon belül jön ide a gyártó, és akkor Orsival közösen ez és segíts ki, Orsi, megint légy szíves, milyen típusú képzések lesznek a DJI által? Igen, ez a DJI-nak a belsős képzése, saleshez kapcsolódó, illetve a saját szoftvereiket tanítják így, és a dílereknek. Tehát, hogy ez nem egy nyitott képzés bárkinek. Igen, és a következő oktatásokat már Orsi fogja tartani. De hogyha a HRP-nek viszonteladói partneri hálózatába lépnek be, akkor ezeket a képzéseket, ha jól értem, akkor viszont igénybe tudják venni. Abszolút, igen. Laci, a egyetemi tanulmányok miatt is kapcsolatban áll a drónkoalícióval. És hogy én azt hallottam, hogy nagyon sok a szabályozás ezen a területen, ahhoz, hogy valaki drónpilóta legyen, vagy használhassa a drónt. Erről mit tudtok mondani? Hogy lehet ezzel több információt szerezni? Igen, ez így van, nagyon le van szabályozva, hiszen egy légi járműről van szó, tehát a légteret használjuk. Egy drónpilótának egy egymásra épülő képzést kell teljesítenie, egészen az A1, A3 vizsgától a növényvédelmi drónpilótáig. Az A1, A3, ez segítsetek egy picit megérteni a hallgatóknak, hogy ez mit jelent. Tehát, hogy mit tudom én, van amikor elmegyek jogosítványt szerezni, akkor mondjuk a traktorra. A segédmotor. Igen, tehát, hogy... Hobbi kategóriának hívhatjuk. Igen. Tehát ez egy belépő. Igen, tehát minden hobbista is megcsinálja ezt. Egy aki egyszerű vizsga. vitorlázó repülőre vagy ilyesmire készül, itt kezdi ezeket a vizsgákat. Hát ez nem alapfeltétele azoknak. Tehát, hogy ez inkább, tehát, hogy a drónnak külön megvan a szabályozás. Igen, tehát, hogy külön be vannak kategorizálva a drónok, ugye elsősorban súlyuk alapján, illetve külön a műveletek, tehát attól, hogy közelrepülők emberek tömegéhez, lakott területhez,
milyen magasságban repülök, látom-e a drónt repülés közben. Tehát, hogy Tehát attól, hogy esküvőt tudok fotózni, még nem tudok permetezni, és fordítva. Igen, nagyjából. A férfi hallgatók kedvéért így az elején szeretném föltenni a legfontosabb kérdéseket, hogy aztán gyorsan tovább Hánnyal megy? Tehát igen, mennyivel tud menni? Mennyire messze tud menni? Mennyit tud vinni? Milyen kamera van rajta? Ugye a DJI-ról tudtok beszélni, de hát azért ott is van, gondolom, választék többféle. Igen, tehát alapvetően megkülönböztetünk felvételező drónokat, meg permetező drónokat. Mondjuk egy permetező drón, mondjuk egy 10 méter per szekundumos sebességgel tud menni, az ugye 36 km per óra. A teljes felszálló súly az 92-103 kg között mozog. Attól függ, hogy ugye permetező szert fog kijuttatni, vagy szilárd anyagot, mondjuk műtrágyát, vagy vetőmagot. Igen, a permetező drónokon egy jó felbontású FPV kamera van, tehát ott, illetve most a két új modellen ez van, a régebbieken nem is volt kamera, mert ugye nem erre van. A felvételező drónoknak van egy mondjuk 20 megapixeles RGB kamerája és egy 5 megapixeles multispektrális kamerája. Ami mindenféle olyan fényt is bevesz, amit mondjuk az emberi szem nem Pontosan. vesz. És milyen messzire tud tőlem menni? Tehát mondjuk állok a földem közepén, nyilván vannak gazdák, akiknek nagyon-nagyon messzire kéne menni. Tehát hogy szoktátok ezt elmesélni, mint egy sztori, hogy akkor állsz, és akkor elindul a drón, és akkor látod még, ameddig megy, vagy már nem is látod? Nem is feltétlen látod, igen, mert ez éppen a permetező drónoknál le van korlátozva, tehát 2 kilométerre tud elmenni tőled. Képes lenne a gép messzebbre menni. Egy felvételező drón akár 30 kilométerre is elmehet. Nyilván ez nagyon sok minden befolyásolja, a domborzattól kezdve esetleg a zavaró jelekig, de alapesetben így van. Tehát egy permetező drónt azért nem tudunk elküldeni a világ végére. De most akkor még ide tartozó kérdés, hogy az egyik, hogy hány százaléknál jön haza? Van-e ilyen funkció? Tehát, hogyha kezd merülni az akkumulátor, akkor egyszer csak hazajön a drón, vagy nyomon kell követnem a végtelen távolba, ami 2 kilométerre is lehet. Tehát azért egy dombságban nem biztos, hogy látom a 2 kilométert, de hogy azon kívül, hogy hallom a zúgását, egyébként visszajönne hozzám. Tehát van-e benne ilyen funkció? Illetve meg lehet-e tervezni az utat egy drónnak? Van-e olyan szoftver? Vagy milyen szoftverek vannak? Ezt így is kérdezhetném. De jó a kérdés, mert hogy én is erre akartam kérdezni. Tehát, hogy itt a drónok látványosak, ezért könnyen azt gondoljuk, hogy ez a rotorról, meg a tartályról, a hardwareről szól. De hát ott mögötte biztos, hogy van egy csomó dolog, ami szoftveres. És abban nagy különbségek is lehetnek. Nagyon komoly szoftver van mögötte, már csak a drónnak a saját szoftvere is nagyon okos, de ad a DJI Plus-ban olyan szoftvert, ami pont az útvonaltervezést tudja segíteni, vagy akár a kijutatási térképek megtervezését. Tehát lényegében a drón pilóta az igazából felügyel az idő nagy részében, tehát hogy egy ilyen permetezés az úgy néz ki, hogy vagy már korábban föl lett térképezve az adott parcella, ezt lehet távirányítóval körbesétálsz, vagy egy felmérő drónnal körberepülöd, vagy magával a permetező drónnal, de azért az nagy, tehát hogy energiát fogyaszt, tehát avval nem érdemes. Amúgy meg el tudod menteni ezt a térképet, tehát hogyha szezonban másodszor, következő szezonban, következő évben elő tudod venni ugyanazt a térképen. Ezután beállítod a paramétereket, tehát fújási szélesség, munkamagasság, sebesség, utána gombnyomásra felszáll a drón, ugye megtervezi az útvonalat, ott tudsz irányt váltani, hogy milyen irány jobbra-balra, vagy előre-hátra menjen, és utána a drón magától permetez, hogyha az aksi alacsony szinten van, akkor hazajön cserére, akkor érdemes utána tölteni a tartályt, vagy ha a tartályból kiürült a vegyszer, akkor is hazajön. Ugye a pilóta elvégzi az aksi cserét, visszatölti vagy feltölti a tartályt, gombnyomásra, a drón oda visszamegy, ahol befejezte a munkát, és onnan folytatja. Tehát magától látja, vagy érzékelői által tudja, hogy itt fogyott ki a vegyszer. Igen, azt konkrétan látod is, tehát ő meg tudja becsülni, tehát hogy ahogy követed a távirányítón az útvonalát, akkor már kijelzi, hogy itt várható. Az profi. Tehát a távirányítón van egy kijelző is, jól értem? Igen. Aha. És hogy akkor gyakorlatilag ezen a távirányítón lévő adatokat, azokat hol tárolja? Tehát nyilván ebből, hogyha most én gazdasági informatika szemszögéből közelítem meg, én szeretném felhasználni mondjuk az adatokat, tehát
beruházok egy drónra, nézem a kiuttatást versus egyébként a kártevőt, egyébként a fogyasztást, meg a szőlőhöz tartom, most legyen szőlő, mert van egy kérdésem a szőlővel kapcsolatban is, hogy ezeket hogy tudom eltárolni. Tehát van ez a szoftver, ebben a szoftverben van egy felhős megoldás, vagy hova tárolja? Igen, tehát vagy felhő, vagy SD kártya. Aha, tehát SD kártyára is tudja tárolni. Tök jó. Igen. És milyen formátumban? Tehát hogy tudom én ezt kinyerni? Hát többféle formátum, aha, de mondjuk például, amit a drón, vagy akár egy traktor tud kezelni egy felvételezés után, ez egy KMZ vagy KML kiterjesztés. Ez ugye nem nekem kérdés, a hallgatóknak kérdés, akik érdeklik ezt a drónos kérdések. Ami nekem elhangzott kérdést, azt szeretném föltenni, továbbítani, hogy szakemberek válaszolják meg, hogy azért nem használunk drónt, Zoltán, ugye a kedvenc mondatom, amikor tulajdonos mondja, és így kezdi a beszélgetés, hogy Zoltán, akkor nyilván ott... Meg az azért nem. Azért nem. És most én az azért igen szeretném megkérdezni. Mondta egy digitalizációval megbízott nagy szőlészetnek a vezetője, hogy Zoltán, azért nem használunk drónt, mert nálunk olyan területek is vannak, ami 20%-os emelkedőn képtelenek voltak a drónosok megcsinálni a tőszámlálást. Na most erre mi a véleményetek? Ez egy nagyon érdekes kérdés, mert ugye a tőszámlálást, ezt monitoring drónnal is meg lehet csinálni. Ezt a százalékot ez simán teljesíti. De még a dupláját is tudják. Igen, bőven, igen. Egy felvételező drón erre van. A másik válaszom meg az lenne, ugye itt a légi kijutatásra azért nagyon szigorú szabályrendszer van az egész EU-ban, és a francia példa azt mutatja, ők egy pilot időszakot vezettek be, most meg nem mondom, tavaly októberben lett vége, egy 3 éves pilot időszaknak, ahol a mezőgazdasági drónokat csak és kizárólag egy bizonyos százalékos meredekség felett engedélyezték, ugyanis ez az a szenárió, ahol traktorral vagy nem lehet bemenni. Védték a traktorpiacot. Nem, erre Dobos Endre tudna nagyon jól válaszolni, hogy a bizonyos helyeken, ugye, gyakorlatilag a Miskolci Egyetem talajtani tanszékének az egyik, és a Magyar Talajtani Egyesületnek a legnagyobb neve, köszönöm, aki abszolút Európában szerintem messze, magasan kiemelkedik ebből a kutatói tömegből, ugyanis ő ásót is fog, és gyakorlatilag ő talajszelvényezik, és erre szokta azt mondani, hogy mondjuk egy Alföldön, most bocsánat, nem akartam félbeszakítani senkit, és szeretnék visszatérni erre, csak gyorsan, ha már Dobos Endre, szeretném elmondani, hogy Dobos Endre büszke vagyok, hogy ő a tanárom, de hogy ő szokta erre mondani, hogy például egy Alföldön minél jobban letapostatom ugye a traktorokkal, vagy bármilyen nehéz gépjárművekkel magát a földet, ott kialakulnak különböző lencsék, és teljesen más a vízellátása ezeknek a területeknek, és ezért fontos az, hogy nézzük meg talajszelvényre is, amiből utána az öntözési tervet, és utána a hozzátartozó spektrális felmérést a levegőből tudom illeszteni, és ezért fontos ez a dolog, és most ott tartottunk, hogy Franciaország pilot időszak. Igen, tehát, hogy lényegében befejeztem a gondolatomat, tehát, hogy pont ez a szenárió megvolt a franciáknál, a pilot időszakot erre írták ki, mert a mezőgazdasági drónnak itt az egyik előnye, ugye, hogy olyan helyekre el tud jutni, ahova a traktor nem. De ugyanez van egy nedves talajnál, ugye nézhetjük a taposási kárt, tehát amikor a traktor bemegy, és ugye hát egy ilyen 1-10%-os veszteséget lehet akkor szenvedni. A arány százalékban mit lehet rábízni a drónra, és mi az, ami biztosan mindig traktoron marad? Ezt így meg tudjátok fogalmazni? Szántani még nem tudom. Mert csak 36-tal megy. Meg nem lóerő. Hát szerintem sose fogja kiváltani a hidas traktorokat, tehát azoknak még mindig akkora a hektár teljesítménye, hogy nem. Hiába fölveszi a versenyt, és nyilván majd a következő kategóriájú drónok még inkább, de igen, vannak kifejezetten olyan szenáriók, ahova tökéletesen beilleszthető a drón. Ilyen a meredekség, vagy a felázott talaj, vagy ha nem találunk olyan munkaerőt, például egy szőlőbe, ahol precízen kéne munkát végezni, akkor
akkor ezekre a területekre tökéletes a drón. Mit értesz a precíz munkavégzés alatt? Mert szerintem ez egy nagyon érdekes dolog, hogy kevesen, aki még nem látott így működni drón, szerintem az biztos, hogy nem tudja, hogy mennyire precízen dolgoznak. Például arra gondolok, hogy pontosan oda kijuttatni a növényvédőszert, ahol egy kártevő vagy kórokozó megjelent. Tehát nem feltétlen kell mind a 100 hektárt lefújni adott esetben, hanem elég a gócpontokra kijuttatni. Ezt ilyen kicsit kiegészítve, hogyha megengeditek. Tehát ugye arról beszéltünk, hogy vannak szoftverei a DJI-nak, ezzel a szoftver egyik felével tudok útvonalat tervezni, hogy merre repüljön be, a másik felében, másik szoftverrel pedig nagyon sok minden mást fogok tudni csinálni. A sok minden máshoz tartozik, hogy nekem van egy terület térképem, és a terület térképem, ha és amennyiben rendelkezek olyan kiegészítő berendezéssel a drónomon, akkor tudok különböző színskálákban felvételeket készíteni, amiből a kártevők egy más színtartományban megjelennek. Ez ami azt is jelenti, hogy ha én látom, hogy hol van a kártevő gócpont, akkor a precíziós mezőgazdasághoz és ahhoz a gondolatkörhöz visszatérve, ott arra a gócpontra tudok kevesebb permetszert kijuttatni, mint hogyha a teljes területre kellene egy teljes permetezést elindítanom 15 drónnal, hogy egyszerre történjen meg a kártevőírtás. És ugye ez talajterhelés szempontjából is fontos, hogy nem olyan mennyiségű kvázi mérget hordok fel magára a területre, ami utána lehet, hogy okoz problémát, de nyilván most a mostani kártevővédelmi megoldások azért sokkal környezetbarátabbak, mint az eddig betiltottak. Úgyhogy ez. És erről hogy látjátok? A HRP mennyire piacvezető ezen a területen most? Tehát, hogy a monitoring drónok területén? A drónok területén, tehát a DJI-ban, hogy látjátok Európában a helyét a HRP-nek, hogy látjátok magát a versenyterületet, hogy látjátok? Hát Európában egy nagyon előnyös helyzetben vagyunk, ugyanis mi vagyunk a kizárólagos disztribútorai a DJI-nak, tehát amint említettem, ők a világ legnagyobb gyártója, 10 eladott drónból 7-et a DJI gyárt a világon, és ez talán mezőgazdasági drónokban még magasabb ez az arány. A HRP szempontjából az azt jelenti, hogy a DJI Agras drónok, ami eladásra kerül Európába, az a mi raktárunkból érkezik oda. Ugye itt a DJI-on belül megkülönböztetnek hobbi drónokat, ipari drónokat, mezőgazdasági drónokat, kiszállító drónokat. Most a multispektrális kamerával felszerelt drónnak a szinte kizárólagos felhasználása az a mezőgazdaságban történik, de ez még a DJI branden belül ez az ipari drónokhoz tartozik. Tehát, hogy azt be tudják máshonnan is szerezni, de a viszonteladóink már egyre nagyobb része, illetve növekedő része már a mezőgazdasági integrátorokból kerül ki. Tehát, hogy nagyon sok jó partnerünk van, aki drónos háttérrel rendelkezik, és nekik már megvan a saját szakemberük, növényvédelmi szakemberek, akik kizárólag a mezőgazdasági piaccal dolgoznak, de mondom, most már egyre feltörekvőbben. Most már fölismerték a mezőgazdasági integrátorok is, hogy szükség van rá. Igen. Meg még egy gondolatot hozzátennék a monitoring drónokhoz, ez a precíziós gazdálkodásnak egy nagyon hasznos része, viszont azt látjuk, hogy ez ténylegesen bekerüljön az ökoszisztémába, a mezőgazdasági gépek ökoszisztémájába, lehet, hogy még egy generációváltásra van szükség, tehát hogy külföldi kiállítások, tehát nem csak a magyar piacról beszélek, külföldi kiállításokon is azt tapasztaljuk, hogy még nem alkalmazzák ezt a kiutatási térképet, amit itt most körülírtál a hallgatóknak. Még úgy sem, hogy nem kell, hogy mezőgazdasági permetező drónuk legyen, elég a monitoring drón, ami egyébként árban is jóval olcsóbb, mint egy mezőgazdasági drón, azt az adatot a traktorba is fel lehet tölteni. Hát az a nehéz ebben, hogy egy ilyen evangelizációs folyamaton megyünk keresztül, ahol az adatokat tanítjuk használni. Ugye a Lacinál az innovációnak az egyik ilyen nagyon fontos tanítási módszere, hogy hogyan lehet egyébként
egy ügyviteli rendszert létrehozni azokból az adatokból, amik rendelkezésre állnak. De Laci, kérlek, egészíts ki. Tehát, hogy... Abszolút, abszolút. Ahogy mondtad, hogy Európában egy generációváltás, szerintem ez kapcsolódik ahhoz, hogy most akkor hogy tekintünk egy ilyen új lehetőségre, egy ilyen új eszközre. És itt akkor inkább kérdésként teszem föl, hogy a drón bevezetés egy gazdaságban, az egy gépesítési kategória a gazdálkodó számára, hogy úgyse kapok, nem tudom, megfelelő munkaerőt, meg lebetegszik, meg pontatlan, inkább permetezzen a gép, vagy többről van szó, mert ez egy komplex rendszer, amiben számít az, hogy itt adatot is kapok, számít az, hogy itt el tudom menteni a térképet, hozzá tudok igazítani más gépeket, és egy szemléletváltással is tud járni az, hogyha én elkezdem integráltan használni ezeket az eszközöket. Az idősebb gazdák szerintem, akik úgy tekintenek a drónokra, mint az önvezető autóra, tehát hogy ez még kicsit távol áll tőlük, és Magyarországra különösen jellemző ez, hogy ugye idős a gazda generáció. És várjuk mi is a generációváltást, mert a fiatalabbak állnak így hozzá, hogy fontos az adat, és fontos, hogy ne egy kockás papíron legyen az vezetve, hanem digitalizációs eszközöket használjanak, és mondjuk felhőben vagy olyan adattárolón tárolják és használják ezeket az adatokat. Ahol elérik és föl tudják dolgozni. Tehát készen áll. Tehát, hogyha megveszed most a felmérő drónt, akkor be tudod integrálni. Vannak már olyan hub szoftverek is, amik más traktorgyártóknak össze lehet kötni. Igen, tehát ilyen az interfész, adatot. az API, Igen. hogyha ilyen informatikus nyelven akarom rondán megfogalmazni, az API. Lazítsunk egyet. Így félidőben ez nálunk mindig szokás, és ha már agrárium, akkor én arra gondoltam, hogy kinek mi a kedvenc étele. Piros pálya, hogyha megmondod a Nagyi főztjéből is a kedvenc ételedet, illetve fekete pályaként egy külföldit is lehet említeni, ha tetszik. Magam részéről csilisbab. Aha. Ennyi. Komment. Ocsi? Engem egy csirkepaprikással le lehet venni a lábamról. Ha külföldi, akkor olasz konyha, bármi. Rántott hús. Nekem rántott hús bárhol. Bárhol a világon rántott hús. Ezt tudom mondani. Nekem ez egy nagyon nehéz kérdés, rengeteg féle ételt szeretek. De talán a leginkább az a grillezett lazac. Azt nagyon szeretem, ez frissen. Parton. Hogy volt ez a fekete pálya a külföldiekkel? Hát igen. Na most van itt még egy fontos terület, és talán folytassuk ezzel. Azzal vezetném be, amit 2011-ben a híres befektető, a Mark Andreessen mondott a kockázati befektetések kapcsán, hogy a szoftver megeszi a világot, ezt biztos hallottátok már. És amikor látjuk a drónos videókat, akkor azért kevesen gondolnak bele arra, amit már említettünk, hogy azért itt szoftverek is vannak, és akkor azok a szoftverek azon kívül, hogy térképet meg egyebet kezelnek, milyen funkciók vannak, amit a pilótának a munkájának a megkönnyítésére tettek bele, illetve milyen funkciók fejlesztésre várható, merre tart az a piac? Hát ami a távirányítón fut szoftver repülés alatt, ugye minden adatot le tudsz olvasni. Nem tudom, hogy a kérdés erre irányult-e, tehát nyilván akkumulátor töltöttség, a dróntávolság, a repülési magasság, GPS jelerősség, hány műholdat lát, mennyi van a tartályban, tehát hogy ilyen típusú adatokat ki tudsz nyerni. Ilyenre is gondoltam, ez ugye egy élő funkció, tehát amikor éppen készítem a felvételeket, vagy éppen hordom ki a permetszert. De olyanra is gondolok, ami mondjuk utólag érdekes, hogyha már 5-ször megyek ki, néz-e például különbséget a korábbi felvételekhez képest a szoftver, össze lehet-e kapcsolni időjárás előrejelzéstől kezdve egy csomó minden. Tehát, hogy mik azok, ami kifejezetten csak a szoftveres világtól válik elérhetővé egy gazda számára? Vannak ilyen szoftverek, igen, a DJI-nak a sajátja is, de van egy csomó, ami egyéb cégek vagy startupok kezdeményezése, és ez pont azért született, hogy segítse a pilótát, és akár AI alapú szoftvereket is lehet használni, ami segít
a döntéshozatalban. És most mondtad, hogy startupok, meg egyéb szállítók. Tehát akkor itt van egy kicsit olyasmi ökoszisztémája a DJI-nak, mint amilyen mondjuk egy okostelefonnak az App Store-ja? Tehát, hogy itt folyamatosan bővülnek a lehetőségek? Vagy és azért is kérdezem, mert ugye a legtöbben ilyen kínai dolgokkal talán először az okosórák kapcsán találkoztunk itthon, hogy akkor vettünk egy kínai okosórát, és akkor rájöttünk, hogy hát az csak a kínai szoftverekkel kompatibilis, de ott aztán rengeteg minden van, és egyre több minden van, amit pluginként vagy kapcsolódó dologként én megkapok. És akkor erre próbálok rávilágítani, hogy vajon itt is erről beszélünk-e, hogy én teszem azt szolgáltatóként, vettem egy drónt, van hozzá egy szoftver, de lehet, hogy egy év múlva kétszer annyi mindent fogok tudni kínálni vele. Van ez így? Így lehet ezt értelmezni? Igen, tehát hogy ezek folyamatosan fejlődnek. Egy példa, ismerünk olyan szoftvert, ahol nem csak a drónos felvételt tudod beintegrálni, hanem hogyha a telefonoddal a kezedbe éppen a földeren sétálsz, és találsz egy levelet, amit úgy látsz, hogy fertőzött, akkor azt befotózod, és akkor ugye ezt egyből föl tudja küldeni a te kis térképedre, ott elhelyezi a pontot Aha. a koordináták alapján. Tehát ugye itt ha már AI, akkor kicsit bonyolítsuk meg ezt, ugye a prediktív AI, de amikor megjósolja a várható bekövetkezését a dolgoknak. Ugye ehhez kell rengeteg adat, amit a drón valós időben éppen szolgáltat, és ezt, hogyha összekötöm egy AI-jal, most ezt a doktori kutatásomról beszélek, ott ugye az a cél, hogy hogyan fogom tudni megmondani, most ki fogom sarkítani végtelenségig, és minden Tokaj-hegyajaitól elnézést kérek, de hogy hol van az a pont, amikor a bodritiszt nem jelenik meg, és egyébként pedig olajfát kell ültetnem. Tehát, hogy egy bizonyos időintervallumban a hőmérséklet és páratartalom bodrogáradáshoz nézve, ez a monokulturális növény, ez valami miatt már nem lesz. Tehát el kell kezdenem A. nemesíteni egy másikat, B. el kell dönteni, ugyanez, mint Franciaországban, ahol ki kell vágni most már a szőlőket, mert egyszerűen ténylegesen nem hozzák azt a hozamot. Ugye ebben ezeknek az adatoknak elképesztően nagy szerepe van. És hogy ezt hogy látjátok most? Ugyanez a kérdés, amit a Laci feltett, csak egy kicsit föltettem hozzá még kettőt. Igen, tehát hogy én úgy látom, hogy ez már megoldható, de amit említettünk, hogy amíg nem indul be ennek a felhasználása, addig ugye a fejlesztők is megvárják, amíg az adott szoftvereket elkezdik használni. Utána szerintem a határa csillagos ég, de Orsi egészítsd ki, ahogy látom. Nem, abszolút. AI alapon el tudom képzelni, hogy ez a predikció működjön, de alapvetően akár a műholdakat, akár a felvételező drónokat ugye egy időskálán helyezzük el ezeknek az adatait. Tehát inkább visszamenőleg tudunk, vagy a visszamenőleg kapott adatokból tudunk jósolni. Hát el kell kezdeni használni, és Pontosan. akkor van esélyed rá, hogy 2-3 év múlva tudsz új válaszokat kapni. Ez csak azért próbáltam meg behozni ebben a témakörben, mert ugye az éghajlatváltozással egyre több például villámárvíz sújt bizonyos területeket. És ugye ezeket az adatokat idősorra helyezve, hogy az Orsi mondta, és predikcióval megnézve, hogy mi fog történni, ha nem használ valaki drónt, tulajdonképpen le fog maradni. Hogyha ezt így le lehet fordítani, így ezt a gondolatot, hogy igazából most kell elgondolkozni azon, hogy a jövő mezőgazdaságában ő hogy marad életben. Ezt lehet így fordítani? Abszolút, de azt látjuk, hogy már a legtöbb képzésben, és már nem csak a felsőoktatási képzésben van helye a drónoknak, tehát és elég magas szinten oktatják mind a monitoring, mind a permetezés kijuttatási részét is. Tehát, hogy van helye, ezt észrevették az oktatási intézmények is. Tehát ez egy jó gondolat. Tehát az oktatási intézményeknél is, aki esetleg még ezt nem vette volna észre, akkor kereshet benneteket azzal, hogy itt vannak különböző megoldásaitok. Abszolút. Térjünk vissza egy picit a drónpilótákhoz, meg úgy egyáltalán a drónpiachoz. Mi, mint piac, még nem sokat beszéltünk róla, hogy itt Magyarországon körülbelül mekkora méretű ez, hány drónt adtak el eddig mezőgazdasági célra, hány drónpilóta oklevelet állítottak ki a képzőintézmények. Mi az, amit egyáltalán elmondhattok? kiből lesz a drónpilóta, hogy most akkor neki kell egy
doktori címnek lennie előtte, vagy kell egy mezőgazdasági egyetemi végzettségnek lennie, vagy lehetek én, nem tudom, gyári munkásból is, mert bezárt a gyár drónpilóta. Tehát hogy kell ezt elképzelni? Azért is kérdezem, mert ugyan mondtad, hogy gyártani, mert sok éve gyártanak ilyen drónokat, de azért azt nem látjuk átutazva az Alföldön, hogy ott röpkednek jobbra-balra, tehát nekem az volt eddig a benyomásom, hogy ez egy nis piac. Pár helyen alkalmaznak itthon ilyesmit. De lehet, hogy már ez meghaladta a piac, amit én látok belőle. Igen, hát jelenleg 185 regisztrált növényvédelmi drónpilóta él Magyarországon. Ennél több drónt adtunk el. Igen, az hát a elmúlt kezdetektől években. fogva azért ugyan körülbelül 400 darabra becsüljük, ugye van, ami már amortizálódott. Ezek a nagyok, ugye? Tehát most Ezek a nagyok, tehát ezek a permetező drónok. Igen, tehát hogy ezt különböztessük meg, hogy nem az összes eladott drónról Nem, sokkal beszélünk, több hanem monitoring drón lehet. tehát a nagy drónokról beszélünk, aminek az értéke bizonyos értelemben, most skálázzuk már be, hogy ez a 400 darab, ez mit jelent értékben. Ez mezőgazdaság. De hogy milliós fölött van. Hát igen, tehát hogy egy Igen. szett a mai végfelhasználói áron az olyan nettó 15-20 ezer euróba Aha. kerül. És bocsánat, kijavítanálak, mert monitoring drónból a mezőgazdaságban ennél kevesebbet adtunk el. Tehát, hogy ez is azt Ez jelzi, miért van? hogy nem használják még a monitoring drónt. Tehát, hogy ami az egyik előnye lenne a drónozásnak, a drónozásnak a mezőgazdaságban, hogy van egy monitoring drónom, felmérem a területet, ezzel készítek egy kijutatási térképet oda, és annyit fújok, ahova és amennyit kell. Ehelyett általában azért telibe egyenletes fújással kezelik az adott területet. Most már van akkor 185 olyan ember, aki testközelből a saját keze és szeme tapasztalatát mondja a piacon. Ők egyébként kicsodák? Hogy kell őket elképzelni? Visszatérve erre a kérdésre, hogy kiből lesz a drónpilóta. Vannak köztük növényorvosok, szép számmal, de vannak gyári munkások is. Most ez sarkítva, de hogy igen, tehát van, aki nem a mezőgazdaságból vagy a növényvédelemből jött, hanem egyszerűen csak karriert vált. És akkor kitanulta itt ezt a lett egy ilyen, szakmát, aha. igen. De akkor itt várható még ez az inflexiós pont, amikor egyszer csak átfordul a piac abból, hogy ilyen sporadikusan néhány helyen használt eszközből egyszer csak erre lesz a legnagyobb igény, és akkor ott viszont nagyon fel fog értékelődni ez a szakma szerintem, meg hogy a képzőintézmények is fel fognak valószínűleg értékelődni. És akinek van már brandje. Akinek témában. van brandje a témában, ez abszolút egyetértek ezzel, megengedtek még kérdést. Bonyolult kérdés lesz, mert hogy én nem bújok ki a bőrömből. Kiberbiztonság. Adatokat röpködő dolgok vannak a levegőben, amik adatokat szolgáltatnak a valahova, és a valahonnan meg kéne védenem, és a sajátomat is. Ebben tudtok-e bármi kiegészítő gondolatot megfogalmazni arra, hogy ezt hogy látja a DJI ugyan globálisan, hogy mit jelent számára neki ez az adat? Igen, induljunk a tengeren túlról, ahol már biztos mindenki hallott róla, hogy ugye most a DJI drónok betiltva lesznek, Észak-Amerikában nem lesznek betiltva, tehát ott is egy ilyen, most kérdés az másik téma az, hogy ugye politikai dolgok is vannak a háttérben. Tehát, hogy ugye van egy eszközöm, amin van egy szenzor, és ugye az felhőbe küldi az adatokat. Ezt ugye a DJI erre egy olyan, vannak nem felhő alapú megoldások előkészítés alatt, illetve Amazon szervereken tárolják a nem kínai drónoknak az adatait. Vannak olyan drónjaink, megfigyelő drónok az ipari oldalról, ahol ez ugye nyilván érzékeny információ, mondok itt egy példát, őrjáratozás egy gyárterepen belül, ahol tényleg abszolút on-site adattárolás van, de erre is vannak már megoldások, ez leginkább third party, de most már a gyártó is felismerte, és szerintem már a második fél évben kijönnek ezek a megoldások. Most mit tudom, ilyenekre gondolok, hogy van-e ide is olyan integráció, hogy választhassak felhőt. Tehát, hogy Microsoft, ha már HRP, akkor Microsoft felhőt, vagy Fujitsu szervert, vagy Dell szervert tudjak-e hozzá kötni a tároláshoz? Jelenleg még nincs. Jelenleg. Uh-huh. Hát, ha már kényes kérdések, úgyis bemelegettünk, akkor én is felteszek egyet.
Na figyeljetek, szabályozás. A drónhasználat kapcsán, és itt visszautalnék a drónkoalíciós barátaimmal folytatott beszélgetésekre, évek óta, de legalább 2 éve ez a legfontosabb téma számukra, hogy a jelenlegi szabályozás mondjuk, hogy körülményes. Rendkívül nehéz repülési engedélyt kapni, rendkívül sok dokumentációt kell elkészíteni a repülések kapcsán, mondják ők, én nem tudom. És kérdeznének benneteket, hogy mi igaz a panaszokból egyfelől, mit tudtok tenni, mint európai DJI forgalmazó a szabályozásoknak a fejlesztésért, tudtok lobbizni praktikusabb, nem enyhébb, praktikusabb, gazdabarátabb szabályozásért, illetve mondjuk tud-e egy drón szoftver, vagy egy drónképzés bármiben segíteni, hogy lehet a legkönnyebben a szabályozásnak megfelelő drónhasználatot végezni. Ugye itt 2 fajta szabályozás van, az egyik a repülésre vonatkozik, az megugorható, tehát itt említettük a súlykategóriát, az, hogy valamit kifújunk, kiszórunk a drónból, tehát hogy erre már megvannak a megfelelő keretek. A másik a légikijuttatásra vonatkozik, tehát ez leginkább a mezőgazdasági oldala, ezt a 2009-es EU-s direktíva szabályozza, ami lényegében megtiltja a légikijuttatást, viszont vannak kivételek, és ezekbe a kivételekbe férnek bele, tehát elsősorban, ugye itthon ez megoldódott már, tehát hogy van egy külön mezőgazdasági kijuttatásra vonatkozó szabályozásunk, de hogyha európai szinten nézzük, akkor ott bizonyos kivételek esetén nagyon leegyszerűsítve, tehát ahol földi járművel nehéz lenne a kijuttatás, vagy veszélyes lenne, ott engedélyezett a drónos kijuttatás. Ezek után minden ország saját maga szabályozza, hogy milyen szenáriókat engedélyez. Tehát tudok hozni példákat. Ja, most maradjunk Magyarországnál, mert legtöbben innen hallgatnak minket. Akkor megint csak Olcsinak átadnám a szót a hazai szabályozásról. Igen, ez teljesen így van itthon is, illetve ugye növényvédőszer engedélyekhez kötött. Tehát jelenleg 2 darab növényvédőszer van engedélyezve drónos kijuttatásra, ez 2 rovarölőszer. Nagyon le van szabályozva ez is, hogy azt a 2 szert milyen feltételekkel, milyen kultúrában, mikor lehet használni. Uh-huh. Tehát ez jóval szigorúbb, mint mondjuk egy kézi, vagy egy traktoros, vagy egy bármi más. Igen. Tehát egy adott... Ha ez ennyire szigorú, akkor mit lehet tenni értékesítőként, mit lehet tenni gyártóként, hogy bővüljön a piac? Erre a gyártónak is van külön dedikált embere, tehát akinek az teljes munkaidőben a feladata, hogy gyűjtse, adatbázisba szedje ezeket a különböző szabályozásokat, és megint nem csak a magyar Persze. piacról beszélek. Mi magunk is látogatjuk a szabályozó szerveket, küldünk ki teszteszközt, ugye a cégen belül van egy adatbázis felépítés alatt, ahol ugye a különböző hatóságoknak az eredményeit meg tudjuk osztani más hatóságokkal, tehát ugye mi tudjuk használni például a német hatóságok teszteredményeit, és vice versa. A gyártó szempontjából azért elég nehéz lépés ez. A gyártó azt látja, hogy Európa nagyon bürokratikus, be van szabályozva, és minden hatóságtól azt kapjuk vissza, hogy hát ez egy nagyon hosszú folyamat lesz, 5-10 év. Uh-huh. Viszont a világ többi része már bőven előttünk van, tehát a latin-amerikai régió, észak-amerikai régió, hát az Ázsia-Pacifikről nem is beszélve, tehát hogy fényévekkel előttünk vannak. Kimondanám, hogy ez mezőgazdasági szempontból azért versenyhátrány, hogy nem tudjuk használni. De bocsánat, még egy példát, ha megengedsz. Svájc hatósága, ugye nem EU-s tagország, de a légikijuttatásra vonatkozó direktíva rájuk is vonatkozik. Ők földi gépként regisztrálták be a drónokat, mert azt mondták, hogy a munkamagasság az 3 méter olyan magas, mint a hidas permetező. Igen. Uh-huh. Tehát ez egy földi eszköz. Egyszerű gondolkodással földi eszközé nyilvánították. Praktikusan. Igen. És azért azt hadd tegyem hozzá, hogy most az Unióban a versenyképesség így az elmúlt fél évben teljesen
más tempóban és megvilágításban kerül elő, mint az elmúlt években. Úgyhogy én azt jósolnám, hogy erre appellálva lehetne lobbizni praktikusabb szabályokért, mert hogy most már az uniós gazdaságirányítás egyértelműen felismerte ezeket a versenyhátrányokat. Míg korábban sok másokból inkább konzervatívan szabályozták ezeket az eszközöket, most eljött az az idő, amikor úgy gondolják, most nem azt mondom, hogy rá vannak kényszerítve, de talán majdnem, úgy gondolják, hogy lazítani és erőforrásokat felszabadítani, meg hatékonyságot növelő szabályozásokat kell alkotni. Ezt meg kell lovagolni. Szerintem mind a mellett, amit Zoli mindig elmond, hogy a kiberbiztonság is nagyon fontos szempont, nem ott kell lazítani, ahol nagy kockázattal tönkre lehet akár tenni egy egész ültetvényt, hogyha valami probléma van, és nyilvánvalóan meg kell próbálni minden eszközzel az adatainkat védeni, a mezőgazdasági adatainkat is, meg az identitási adatainkat is, és így tovább. De nem erre bíztatnám a szabályozót. Nagyon, nagyon nehéz ez a kérdés. Nagyon sok kiberszabályozás vonatkozik ezekre az adatokra, vagy azokra a cégekre, akik adatot használnak. Ezt most nem kezdem el felsorolni, mert hogyha most ezt én végig akarnám vezetni, hogy honnan tudom azonosítani, hogy az a drón azt az adatot küldi, és valóban az az adat bekerül és hiteles, akkor erre már blockchain-t is lehetne építeni, ugye? Tehát, hogy ez egy folyamat, aminek van egy MiCA nevezetű szabályozása, amint leért és pénzügyi adatokat érint, vagy pénzügyekhez tartozó dolgokat, akkor DORA, ha meg normál céget, akkor NIS2, egyébként meg ISO. Tehát, hogy ezt így engedjük el, és ha AI-t, akkor meg AI-akt. Azért nem. De ami nagyon fontos szerintem, hogy abban a gondolkodásban ez a tudatosság, ami megjelenik, hogy én egy permetszernél egy tizedes veszőt arrébb teszek. És ezzel nem megvédem, hanem kipusztítom. Ezt szoktam elmondani gyakorlatilag szinte mindenhol, hogy figyeljetek, az Excelben nem látjátok a változást. És ezért fontos ez a kérdés, viszont ami miatt én ezt most így fölhozom nektek, hiszen mondtad is, hogy Magyarország és a világ. Mezőgazdaságról beszéltünk most legtöbbet, de ennek van szerepe, ennek a drónos technológiának az építőiparban, van szerepe a turizmusban, és most az építőiparnál egy egyszerű dolgot fogok mondani, amikor mondjuk egy betonüzemnek föl kéne mérnem, hogy mennyi van a tárolóban nyersanyag, amiből a beton készül. Ezeknél nektek ez a szoftver, ami van a drónokhoz, ez alkalmas arra, hogy pontfelhőt hozzak létre, és ebből számít csak tároló kapacitást? Abszolút, tehát, hogy külső tárolású ömlesztett árut, azt fel tudjuk becsülni. Tehát, hogy különböző, tehát az ipari drónoknál is különböző szenzorok vannak az RGB szenzorok, illetve a lidaros szenzorok, ami ezt a pontfelhőt hozza létre, és igen, tehát, hogy ezek is létező megoldások. Sőt, én olvastam olyan tanulmányt is, ami pedig faiskoláról szólt. Magyarul a fákat, amikor még egészen pici pár cent is, nem is tudom, csemetének hívják, vagy csak palántának, de hogy azt is megmondja hektár szinten, hogy mennyi és milyen szépen fejlődik. Úgyhogy nagyon sok, visszatérve a monitoringra, tehát hogy egyfelől a permetezésnél 2 permetszer hüpp-hüpp, másfelől viszont akkor tessék addig a monitoring use case-eket nézegetni, mert 100-ával léteznek. Ez a szabályozás egyébként nagyon jó dolog. Tehát én civilként biztonságban érzem magam, a kisgyerekem tud szaladgálni egy mező mellett, anélkül, hogy én attól féljek, hogy oda sodródik egy kis glifozát, tehát hogy ennek van helye a szabályozásnak. Ugyanakkor azt látjuk, hogy nő a piac, van rá igény, nem csak Magyarországon, hanem minden szinten. Kicsit olyan szétszórtan nő, tehát vannak mindig fölfutó országok, most ezt látjuk Spanyolországban például, ott idáig a hatósági ügyintézés az fél év volt, most 1 hónapra felgyorsult ez, és fölfutottak a számok, tehát hogy ez egy felszálló ágban lévő dolog, tehát hogy nagyon, nagyon pozitívan állunk mi is hozzá. És tényleg, tehát, hogy a gazdáknak az az üzenetünk, a gazdálkodónknak, hogy tényleg használják ezeket a monitoring drónokat, tehát hogy mi meg tudjuk mutatni, az összes partnerünk ki tud menni, nagyon szívesen bemutatóznak, ott vagyunk a
vagy mi, vagy a partnereink ott vagyunk mindegyik mezőgazdasági kiállításon. Tehát, hogy itt van készen a technológia. És rendelkezésükre áll minden edukációs platform is. Pontosan. Szerintem ennyi elég lesz belőlünk, és a többit rábízhatjuk a közönségünkre, hogy gondolják tovább. Kedves Orsi és Zsolt, nagyon köszönjük, hogy vállaltátok ezt a beszélgetést. Köszönjük a Köszönjük szépen. meghívást. Köszönjük szépen. Köszönjük, itt voltatok.